Vannak dolgok, amelyek idővel megváltoznak. A BOL poliuretán ragasztó tömítő nem tartozik közéjük. Esőben, sós környezetben, erős rezgések mellett, és akár -40 vagy +90 Celsius fokos hőmérsékleten is megbízhatóan teljesít. Nézzük meg miért. A BOL poliuretán ragasztó tömítő egykomponensű termék. A levedő nedvességének hatására köt meg, és tartós, rugalmas kapcsolatot hoz létre. Ez nem hagyományos szilikon. Kifejezetten nagy igénybevételre fejlesztett ragasztó tömítő anyag. Ellenáll az olajnak, a sónak, a víznek és az időjárás hatásainak. Miközben hosszú távon megőrzi rugalmasságát és tapadását, segít csökkenteni a rezgéseket, növeli a szerkezeti stabilitást és extra védelmet biztosít az összeépített elemek számára. Ideális hézagok, átlapolások, hegesztési varratok és karosszéria elemek tömítésére. Alkalmazható például lámpatestek vagy tetőablakok környezetében is. A terméket többször is vizsgálták öregítőkamrában. Az eredmények egyértelműek, hosszú távon is megbízható teljesítményt nyújt. Még olyan körülmények között is, ahol más anyagok gyorsan feladnák. Professzionális tömítés, tartós védelem, megbízható eredmény. A termékeket megtalálod a colorflotta.hu webshopban és viszonteladóinknál.